Dalolj, Sion leánya! Zengj éneket, Izrael! Örülj és újjong egész szívedből, Jeruzsálem leánya! Elvette az Úr az ítéletedet, előzte ellenségedet. Izrael királya az Úr közöttetek van. Ne félj többé semmi rossztól. Azon a napon így szólnak majd Jeruzsálemben. Ne félj, Sion, ne lankadjon kezed. Veled van az Úr, a te Istened, az erős szabadító. Örül majd neked nagy örömmel, újjá éleszt szeretetével. Örül majd neked újjongó örömmel, úgy, mintha ünnepét ülni. Az öröm napjainak is teret kell engednünk az életünkben. Annak, hogy valóban kitáguljon a szívünk, és Isten édessége legyen lelkünknek. Igaz, hogy minden nap nem lehet jó, de minden napban van valami jó. Erre kellene figyelnünk, mert a teljes odafigyelés imádság. Ami elmúlt, azt ne engedjük el teljesen, de ne is vigyük megerőltető teherként magunkkal a következő hetünkre. A napok, amelyek most egymásból nyílnak számunkra, hogy elvezessenek egészen a jászolig, legyenek az imádság, az egyszerű imádság napjai számunkra. Az imádság a nap kezdetének kulcsa és a nap végének zárja. És ez az imádság, ami alázatos válaszunk Isten hívására. Imádkozz úgy, ahogyan tudsz, és ne próbálj meg úgy imádkozni, ahogyan nem tudsz. Úgy tekints magadra, amilyen vagy, és ebből indulj ki. Ma elsősorban az örömeidre néz, az apró örömökre, melyekkel meglep téged az Isten. Figyeld, hogy tudsz-e örülni annak, ami van, egy íznek, egy színnek, egy képnek, egy viccnek, vagy akár egy embernek. És tudsz-e hálás lenni értük? Megvan-e benned az öröm és a hála az apró dolgokért, az apró pillanatokért, eseményekért, amelyek amúgy talán mindennaposak? Engedjük, hogy ma is ébredjen egy új napra a szívünk. Jelenléted egybefog mindent. Add észrevennem érintésed, mely szabaddá tesz a szeretetre, Uram, hogy lássak.